Hallottál már arról, hogy vannak emberek, akik azt mondják, érzik a vihar közelettét? Lehet, hogy elsőre furcsán hangzik, de valójában van rá tudományos magyarázat. Amikor egy vihar közeledik, a légnyomás hirtelen csökkenni kezd. Ez a változás hatással van a testünkre is. Például a testfolyadékokra, a szövetekre és az izületekre. Ezért sok ember ilyenkor fejfájást, fülzúgást vagy akár izületi fájdalmat tapasztal. Különösen az idősebbek, vagy azok, akiknek valaha volt izületi sérülésük, sokkal érzékenyebbek erre. Ők valóban előbb érzik a közelgő vihart, mint hogy az megérkezne. De nem csak a csontok reagálnak. A légnyomás változása az orrüregben és a fülben is kellemetlen nyomásérzetet okozhat. Tehát amikor valaki azt mondja, fáj a fejem, jön a vihar, abban tényleg lehet igazság. A tested valójában egy érzékeny barométer, ami jelez a környezet változásaira. Van egy jó hírem. Hamarosan megjelenik az e-bookom, amiben jobban megismerheted és fejlesztheted a tested. Addig is iratkozz fel a csatornámra további érdekességekért.